általának írva Józsué könyvének a 23. fejezetében, az egész fejezetet el fogjuk olvasni, az 1-től 16-ig terjedő verseket. Az igék a következőképpen vannak megörökítve. Lőn pedig sok nappal azután, hogy nyugodalmat adott vala az Úr Izraelnek minden ő körülötte lévő ellenségétől, megmenyedik Józsué és megidősödik. Előhívákor Józsué az egész Izraelt, annak véneit, fejeit, bíráit és felügyelőit, és mondanékik: én megvenyhettem és megidősödtem. Magatok is láthatok mindent, amit az urati istenetek mindemen népekkel cselekedett ti előttetek, mivel hogy maga az urati istenetek harcolt érettetek. Ímé elosztám néktek sors által a fennmaradt népeket örökségül, a ti nemzetségeitek szerint, a Jordántól kezdve is mindazokat a népeket, amelyeket kipusztítottam, és a nagy tengert is napnyugat felől. Az Úr pedig a ti istenetek kiűzi őket a ti orcátok elől, és kiűzi őket ti előletek, hogy örökösségévé legyetek az ő földüknek, amint megmondotta vala néktek az Úr a ti istenetek. Legyetek azért igen erősek, hogy megtartsátok és megcselekedjétek mindazt, ami megvan írva Mózes törvényének könyvében, hogy el ne távozzatok attól se jobb kézre, se bal kézre, hogy össze ne elegyedjetek ezekkel a népekkel, azokkal, amelyek fennmaradtak közöttetek, isteneinek nevét ki se ejtsétek, azokra ne esküdjetek, se ne szolgáltok nékik, se előttök meg ne hajoljatok, hanem ragaszkodjatok az úrozati istenetekhez, amik éppen a mai napon cselekedtetek. Ezért üldött ki az Úr előletek nagy és erős népeket, ami pedig titeket illet senki meg nem állhatott ellenetekben minden napig. Egy férfiú közületek előz ezeret, mert az úrati istenetek az, aki harcol érettetek, amik éppen megmondta vala néktek. Azért igen vigyázzatok magatokra, hogy szeresétek az uratati isteneteket, mert ha elfordulván elfordulok tőle és ragaszkodtok a népnek maradékaihoz, amelyek itt maradtak ti közöttetek, és sógorságot köttök ővelök, és összeelegyedtek velük, és ők veletek, bizonnyal megtudjátok majd, hogy az úrati istenetek ki nem űzi többé a népeket ti előletek, sőt inkább lésznek ti néktek tőré, és hurokká oldalaitokban ostorrá, és hurokká szemeitekben pedig töviseké, mélen kivesztek erről a jó földről, amelyet az úrati istenetek adott ti néktek. Én pedig ímé megyek már a minden földinek útján. Tudjátok meg azért teljes szívetek és teljes lelketek szerint, hogy ez szó sem esett el mindam a jó szóból, amelyet az urati istenetek szólott vala felületek. Minden betelt rajtatok, egy szó sem esett el azokból. De amiképpen betelt rajtatok, mindaz a jó szó, amelyet az urati istenetek szólott vala felületek, aképpen teljesíti majd rajtatok mind a gonosz szót is az Úr, millen kipusztít titeket a jó földről, amelyet az urati istenetek adott ti néktek. Ha által hágjátok az Úrnak a ti isteneteknek szövetségét, amelyet parancsolt néktek, és elmentek és szolgáltok idegen isteneknek, és meghajoltok azok előtt, akkor felgerjedt ellenetek az Úrnak haragja, és hamar kivesztek a jó földről, amelyet ő adott néktek. Eddig olvassuk az igét. Az igére áldást kérünk, áldást kérünk, imában egy férfi és egy nőtestvért imádkozni. Drága testvéreim, kedves gyülekezet! Egy nagyon kedves bibliai könyv olvasásának a végéhez közeledünk. A következő vasárnap délután lesz a befejező rész, amikor ez a kedves szolgál Istennek, Józsué még egyszer megszól a népe felé. Némek úgy tartják, hogy ez szinte egy folytatás a Mózes könyvének, a Mózes 5. könyvének, hisz az egész Mózes könyve arról szól, miután Izrael népé formálódott, hogy Isten az ő népét kihozta Egyiptom földéről, a pusztaságon át elveszette az ígéret földjének határáig, és mint a szent történelem következő része, azzal folytatódott, hogy be is vitte az ő népét az ígéret földjére át a Jordánon, és birtokba adta nekik azt a földet, amit megígért az ő atyáiknak is. Történelem, szent történelem, a Biblia történelem könyvei közé tartozik a Józsué könyve is, de mint minden szavának, a Bibliának, a szent történelemnek, mindig van benne lelki tanúság, táplálék a ma élő ember számára is. Erre is vonatkozik a Pál íg, amikor azt mondja, hogy a teljes írás Istentől ihletett és hasznos. A tanítása, a fedése, a megjobbítása és az igazságunk való nevelése, hogy tökéletes legyen az Isten embere, minden jó cselekedetre felkészített. Amikor a sorozatot kezdtük évelején, otthon voltam, szolgáltam Balán, és azt mondtam, testvérek, ez az esztendő nagyon rövid lesz. Az év derekáig tart, amíg olvasjuk a Józsué könyvét. Közben a
keverem a fiatalokat, arra intem, hogy amikor én beszélek, vigyázzanak a hangerőre, lehet, én nem tudok eléggé vigyázni. Nekem egy ilyen teremben nem igen kell erősítő, nem baj, van áram, vagy nincs. Így van. Ne zavarjon senkit. És azt mondom, testvérek, mire elolvassuk a Józsué könyvét, eltelik a fele esztendő. Hát, fél időben vagyunk. Aztán lesz néhány vasárnap a Zsoltára könyvéből, és még egy sorozat a János leveleiből, és ott van az advent, a karácsony és az évvége. Eltelik a sorozat, eltelik a fél év, eltelik az egész év, és elmúlik az élet. Úgy értettem meg, hogy haláleset van a gyülekezetben, egy kedves testvér hívott el az úr 84 éves korában, vigasztalást kívánunk a gyászolóknak, együtt érzünk velük, de ez üzenet mindnyájunknak, hogy amíg peregnek a sorozatok, a vasárnapok, a hónapok, az évek, így múlik el életünk is, szinte észrevétlenül. Volt ma az égében szó róla, hogy olyan az életünk, mint a fű, mint a mezővirága, mulandó, és ez minket komolyan figyelmeztet arra, hogy nem mindegy, hogy hogy élünk, és hogy megyünk el, és mi lesz majd velünk halálunk után az örökké valóságban. Bár minden ilyen jel az idő múlásáról, a sorozat múlásáról, a hónapok múlásáról, az életek elmúlásáról, figyelmeztet-e minket, komolyan minket, élőket, a számadás napjára és az örökké valóságra. Van egy ilyen gondolat kiemelve, hogy sorsdöntő intelmek. Sorsdöntő. Többféleképpen meghatározzák, hogy mi a sors, hát azt mondják egyfelől, hogy életkörülményénk alakulása. Ahogy alakul, az olyan a sorsunk. Mások tovább mennek, és azt mondják, hogy az életünk körülményeit alakító hatalom. Sőt, némelyek egyenesen végzetnek nevezik a sorsot. És akik nem hisznek Istenben, és nem tisztelik őt, és nem veszik tudomásul mindenható voltát, azt mondják sokszor, hogy hát így akarta a sors. És szinte olyan hatalmat tulajdonnak a sorsnak, hogy azt nem lehet elkerülni. Testvéreim, ez a gondolat ma azt sugallja, hogy a mi sorsunk alakításában nekünk személyes felelősségünk van. Sorsdöntő intelmek. Van intelem, van figyelmeztetés, amire hallgatunk, amire ha mi hajlunk, az befolyásolja a sorsunkat. És amikor minket a Biblia tanácsol, a Biblia tanít minket, és az int minket, tudnunk kell egy dolgot, hogy az, ami sorsunkat mindig jó irányba tereli, jó irányba hajlítja, jó irányba dönti. Sorsdöntő. Vannak az életben kisebb fontosságú dolgok, jelentőségű dolgok. Ha abban hozunk egy döntést, hát annak is valamilyen formában learatjuk majd a vetését. Vannak nagyon súlyos dolgok. Pályaválasztás, házasságkötés, legnagyobb a döntés Krisztus mellett. Olyan dolgok, amelyek az egész életünket befolyásolják, döntik a sorsukat erre az életre, de nem csak. Hanem vannak olyan döntések, amelyek örökké való sorsunkat határozzák meg. Örökre eldöntik sorsunkat, hogy mi lesz velünk a halál utáni örökké való létben. És milyen jó, hogy a kezünkben van Isten igéje, és mi nem innen-onnan szedünk össze információt, vagy valami emberi kitalációt, amit emberek véleményét tartalmazza, hanem Isten igéje, amely soha el nem múl, amely tévedhetetlen, tanácsolhat minket, inthet minket, ha van kit, hogy sorsunk jól dőljön el erre az életre és az örökkévalóságra egyaránt. Azt mondja az ige, hogy amikor Isten éppen nyugodalmat kapott, megvénhedik Józsué és megidősödik Dekár. Amikor gyülekezetünkben régebbi testvérek, most már én is az idősebb generációhoz tartozom, de még fiatalabb voltam, és elértek testvérek egy bizonyos kort, és mondták testvérek,
Megrokkantam fizikailag. A gondolkodásom kihagy. Az emlékezésem kihagy. Ismétlem magam. Tovább nem tudok vállalni szolgálatot. Azt mondtam magamban mindig. De kár. De kár volt ennek az embernek megöregedni. És mondja majd József, hogy én megyek már a minden földinek útján. És el kell menni. Elment Mózes, elment Józsué, elment Sámuel, elment Illés másúton ugyan, és kiáltja utána megtört szívvel Elizeus, édesatyám, édesatyám, Izrael szekeré és lovagjai, nem volt valami eddig ellenséggel, hadsereggel, akár mennyi voltak, még ott volt Illés. Utána majd Elizeus is. Nehéz volt elengedni. Elment majd Pál apostol is, meg Péter apostol is, és a többiek, és elmentek, kedves testvérek, a gyülekezetből. Jönnek utánuk mások. Nagyon örültem a lányok bizonyságtételének. Bizonyára a fiúknál is van bizonyságtétel. Kedveseinek mondja, hogy most már te állj harcban. Győzelmet arathatsz. Bűnt világul porba, ha jó példát mutatsz. A következő generáción a sor, a szolgálattal, munkával, misszióval és minden területen. Lesz, aki vigye tovább a zászlót, amikor a Józsuék megidősödnek és elmennek a minden földinek útján. Ez a fiatalabb generáció felelőssége. Nem volt neki mindegy, hogy mi lesz ő utána. Összegyűjtötte a népet, azt mondja, hogy egész Izraelt, annak véneit, fejeit, bíráit és felügyelőit. Ebben a részben, és a következő részben is. Nem volt neki mindegy. Azt mondják, hogy mai világunkban, ebben a demokráciában az egyik veszte az ennek a társadalmi rendszernek, hogy általában egy-egy választási mandátumra rendezkedik be az ország, és főleg a vezető. Hadd nem mondjam, hogy az alatt megszedik magukat, amennyire kell, de nem az a lényeg inkább, hanem az, hogy nem nagyon törődnek hosszú távon a dolgokkal. 4 év letelik, addig legyen valahogy, a Bibliában is van ilyen, és nem is akármilyen ember mondja, kegyes király, hogy jó és nagyon kedves az Úr beszéd, amit mondta általad, azt mondja, és hajásnak Ezékiás, csak az én napjaimban legyen béke és állandóság. Én húzzam ki valahogy, utána majd vízözön. Testvéreim, Isten népe közt a korosodó generáció nem gondolkozik, és nem gondolkozhat így. Amíg értelmesen gondolkodik, és amíg a szíve utolsó dobban a gyülekezet ügye, Isten népének az ügye, a szívügye. Gyülekezetünk szomszédságában léte kedves testvér, nem volt családja, de sokat áldozott a gyülekezetre annak idején, és amikor a halálos ágyán feküdt, elment hozzá a gyülekezet két elöljárója, alig tudott már beszélni. Megfogta a kezedet, és annyit mondott, testvéreim, nagyon vigyázzatok a gyülekezetre. Nem volt neki mindegy, hogy mi lesz, miután ő elmegy. Eszembe jut Péter apostol, már a mártíromság küszöbén állt, és ír a leveleiben, hogy én tudom, hogy hamar leteszem az én sátorom, amiképpen a mi Urunk Jézus Krisztus is megjelentette nékem. Nemrég volt az ige, hogy a Péter mártíromságáról. Azt mondja, hogy de én mindenkor igyekezni fogok, hogy az én halálom után is megemlékezzetek ezekről. Még az sem volt mindegy, hogy halála után mi lesz, nem csak az ő életében. És így volt ez egy Pál apostol is, amikor Timóteus biztatta és bátorította maga után a munkára. Összegyűjtött mindenkit, és külön ki vannak emelve a vezetők, a nép bírái, vezetői, bénei, mert rajtuk nagyobb volt a felelősség. Testvéreim, bizonyára, hogy közülünk senki sem tör elsőbbségre, mint annak idején Diótrefesz. Elbeszélgettem ma az előjáró testvéréknél ottan, és ő is elmondta, meg én is elmondtam, hogy amikor először előjárnak válaszott a ballán, elkezdtem a sírást, és hangosan zokogtam a gyülekezetbe. Letettem a fejem a padra, és ott sírtam. Oda jött hozzám egy testvér, azt mondja, hogy légy bátor és erős, mert te viszed be ezt a népet arra a földre. Hát akkor még nem tudom, hogy lelkipásztor leszek. Épp abba a gyülekezetbe. Felelősség. És Józsué ezt tudta. És tudta, hogy a nép arra megy, amerre vezetik. És nagy baj van akkor, amikor a vezetők letérnek a jótól, elgörbülnek, nincs már igei látásuk.
És ezért külön vannak ők megemlítve, és jön az idős Józsué, és tanácsolja őket. Hát az idősebbek felelőssége a tanácsolás, a tanítás a fiatalabbak felé, a fiatalabbak felelősség pedig odafigyel az idősebbek tanácsára. És meghallgatni azokat, akik már a mögöttük van a csatatér, és ott van a sok évtizedes tapasztalat az Úr szolgálatában, Krisztus követésében. És amikor két generáció, Pál meg Timóteus így tudnak együtt dolgozni azon a gyülekezetben, csak áldás lehet. Sorsdöntő intelmek. Hadd mondjam zárójelbe, azt tudom, hogy a testvéreknek is melegük van, de elmondom, hogy a cserekatesi Balán szolgált, sokszor megfelelkezett magáról, és nagyon hosszan elbeszélgetett a szószéken. És volt egy elég energikus karmester, a Simános testvér, és azt mondta, cserekatestvér, egyszer-egyszer nézzen rám, figyeljen oda, ahol én vagyok. És amikor én kezdek körülni, akkor próbál keresni a végét megfele. Azt mondja, akkor gondoljuk, hogy be kell fejezni. És látták a testvérek, amikor a János testvér már a padon fészkerült meg. Hát nem szeretném a testvéreket untatni. Egy néhány dologban hadd legyen szó az intelmekről. Először is, mi által intette a népet Józsué? Először is emlékeztetés által. Testvérem tett rá utalás, hogy elsorolta mindazt, amit Isten cselekedett az ő nép életében. Hogy hogy adott győzelmet, hogy vezette őket be az ígéret földjére, hogy adta az örökséget birtokba, és mindenre emlékeztette. Testvéreim, Isten sokszor szól hozzánk az igéből emlékeztetés által. Nem azért, mint a múlból kellene éljünk, de az emlékezés minket segít a jelenben és a jövőre nézve. Nagyon sok helyen van intelem, figyelmeztetés, emlékeztetés által. Azt mondja a bölcs prédikátor, hogy emlékezzél meg a te teremtődről, a te ifjúságod idején. Emlékezz! Mondja a népnek, hogy emlékezz meg az egész útról, amilyen vezetelek immár 40 esztende. Aztán Pál apostol emlékezik régi életére. Azt mondja, hogy ki egykor Isten káromló voltam, üldöző voltam, de könyörült rajtam, és azért könyörült, hogy bennem mutassa meg legelőször teljes hosszú tűrését azok felé, akik hiendenek benne az örök életre. Emlékezett. Azt mondja az Efézusiaknak, hogy emlékezzetek meg, hogy ti egykor testben pogányok voltatok, Krisztus nélkül valók voltatok, Izrael társaságától idegenek, az ígéret szövetségétől távol valók, Isten nélkül valók voltatok ezen a világon. És mit jelentett erre emlékezni, hogy hálásak legyenek azért, amivé lettek Krisztusban, emlékezzenek. Aztán azt mondja Pál Timóteusnak, hogy emlékezzél meg, hogy Jézus Krisztus feltámolt a halálból, az én evangéliumom szerint. És ezért én szenvedek, mint hogy gonosztevő. De Isten igen, nincs bilincs beverve, te mondja tovább. De emlékezzél meg róla, hogy ő él, hogy ő feltámad. És van egy gyülekezet, amelynek azt mondja az Úr az új szövetségben, miután elhagyta az első szeretetét, hogy emlékezzél meg azért, honnét estél ki, és térj meg! Testvéreim, Isten az emlékeztetés által olykor minket int, hogy minket honnan emelt ki, honnan hozott ki, hova vitt be, gyermekei közé, az ígéret részesévé tett minket, és arra is, hogy amikor legközelebb voltunk hozzá, hogy voltunk lelkileg, és arra, ha úgy kell, hogy térjünk meg, emlékezzünk, hogy milyen volt életünk, akkor emlékeztet minket. De ehhez csendesség kell. Ez magunkba szállás kell, ez önvizsgálat kell, és ilyen értelemben sem hiába az úrvacsora minden alkalommal, hogy megvizsgáljuk magunkat, és megpróbáljuk magunkat, és emlékezzünk arra, amit Isten mond nekünk, mert Isten olykor minket az emlékeztetés által is int, ahogy itt tette van az időben, Józsué által. Aztán intette az ő népét további ígéretei által is. Elfoglalták a földet, de a harc valamilyen értelemben később még folytatódott, mert mondta, hogy a mózesi ígéretet, hogy egy előz ezeret, és így tovább, és majd olvassuk a Bírák könyvében, hogy hívta Júda Simeont, hogy gyere el velem, a nékem adott osztályrészbe harcolna az örökségét, majd én is elmegyek te veled. Még folyt, de ígéretet tett Isten, hogy velük lesz továbbra is, és segít őket. Testvéreim, Isten minket figyelmeztet ígéretei által is, hogy annyi mindent kaptunk már tőle, és a legnagyobb ígéretet megkaptuk Jézus Krisztusban. Előttünk van még az örök élet üdvösség ígérete majd a maga kitelesedésében. De addig várnak még ránk harcok. Nem test és vér ellen,
a sötétség fejedelmei, világbírói ellen, amelyek a magasságban vannak, a sátán szelleme ellen, a világ szelleme ellen, saját óemberünk ellen, bűnök ellen van és folyik harc. De azt ígérte, hogy ebben a harcban velünk lesz, és az ő lelkét adja nékünk. Van egy kedves ének, amelyik azt mondja, hogy Isten élő lelke jöjj, győzedelmet adj, és majd a végső harcon át mennybe felragadj. Tehát ígéretei által is inti és figyelmezteti a népet. Aztán inti az ő népét, Józsué, tanítás által is. Tanítja. Testvéreim, Isten igéjének az ő népe életében óriási szerepe van, ami a tanítást illeti. Mi tanítványok vagyunk. És tanulunk. És a gyülekezetben a tanításnak nagyon fontos szerepe van. Testvérem már utolt ennek a tanításnak egy gondolatára, amikor azt mondja az ige, hogy legyetek azért igen erősek, hogy megtartsátok és megcselekedjétek mindazt, ami megvan írva a Mózes könyvében. Ennek a tanításnak az első pontja a ragaszkodás Isten igéhez. Megtartsátok és megcselekedjétek. Gondolkodtam rajta, hogy mi a különbség a kettő között. Hát megtartani az igét azt jelenti, amit Mária cselekedett vele. Amikor hallotta az üzenetet és a pásztorok bizonyságtételét, azt mondja az ige, hogy Mária mindez igéket megtartja és szívében forgatja vala. Mit jelent Isten igét megtartani? Azt jelenti, hogy ott él a szívünkben. Foglalkoztat az ige. Mi olvassuk, érdekel minket az ige, szomja szívvel kutatjuk az igét, és a szívünkben forgatjuk, nem feledjük el, nem vagyunk feledékeny hallgatói, megtartjuk az igét. Akkor tudjuk megcselekedni, ha van, ha meg van tartva. És mondja Jakab apostol, hogy szelídséggel fogadjátok a beoltott igét, amely megtarthatja a ti lelkeiteket, testvéreim. A megtartott ige minket megtart. Azt mondja, hogy igen, vigyázzatok, legyetek erősek, hogy megtartsátok, és megcselekedjétek az ígét, amit adott az Úr Mózesnek, az ő szolgájának. Testvéreim, nem lehet eléggé hangsúlyozni Isten igének a szerepét és súlyát a hívő életünkben, és én örülök annak, hogy szinte minden szolgáló testvérének külön hangsúlyt tesz. Isten igéje, az a mérték, az az irány a mi életünkben. Persze, hogy nekünk sok minden nem tetszik óemberünknek, meg a mi beállítottságunknak, egy testvér mondta, a gyülekezetből testvérek, ha sok hívő után lenne, a Bibliája már csak egy füzet lenne. Hát csak egy írka lenne, annyit kiszedne belőle. Ez a korintusoknak szól, a másoknak szól, a más, nem nekünk szól, már szinte semmi nem szól, nekünk már csak egy füzet lenne a Bibliája. A teljes írás Istentől ihletett. És azt mondja, hogy igyekezzetek, hogy megtartsátok és megcselekedjétek. Testvéreim, Isten igéje az, amit a szívünkben kell forgatni, megtartani és cselekedni, azt szerint élni. Ezt tanította, ezzel a tanítással intette Józsué népet. Aztán egy másik tanítása, elkülönülés a kánaáni őslakóktól. A Kánaán őslakói nagyon romlott emberek voltak erkölcsileg. Emlékezzünk egy különleges ígére, amikor az Úr megjelent Ábrahámnak, álmot látott és mondta, hogy az ő utódai majd szolgasorsa útnak, és 400 esztendő múlva majd térnek ide-vissza. Azt mondja az Úr neki, mert az emoreusok gonoszsága még nem telt be. A Sodoma és Gomora gonoszsága betelt az Ábrahám idejében, az egész Kánaán őslakossága gonoszsága ítéletre érett és betelt, akkor, amire odaért Izrael népe. És őket ki kellett veszíteni, egy parancs volt Istentől, hogy kiveszítsék, mert ez ítélet volt Kánaán őslakosság felett a romlottsága miatt. De maradtak ott köztük. És mindig fennállt a keveredés veszélye. És azt mondja, ti vigyázzatok, mert eltanuljátok az ő szokásaikat, isteneik imádatát, és velük összeházasodtok, összerokonosodtok, akkor ez egy nagy nyomorúság lesz rajtatok. Tör lesz, ostor lesz, és felsorol néhány dolgot ott, félelmetes dolgokat, amelyek mind ártanak majd az ő népének. És azt tanította, hogy különülnek el a kánaáni őslakóktól. Testvérem,
Érdekes, hogy mi itt vagyunk ebben a világban, és mégis el kell valamilyen forrában körülünk ettől a világtól. És ennek van egy nagyon jó támpontja a Bibliában, nagyon sok, de egy érdekes ige legalábbis nekem, amikor Hámán bevádolja a zsidókat Ahasvérus királynak. És azt mondja, hogy van egy nemzetség elszórva és elkülönítve az országban, amelynek törvények különbözik minden más népétől. Tehát ott vannak szétszórva, ott vannak mindenki közt, mégis el vannak különítve. Testvéreim, Isten nép ezért maradt meg. A zsidóság is. Mert a maguk módján ragaszkodtak a mózesi törvényhez, az parancsokhoz, az igékhez, és ha elmenjünk a világba, 20 milliós metropolisokba, felismerhetők, hogy ezek azok. No, más értelembe, de Isten népe ma is, ha ott is van szétszórva, de mégis el van körülve. Más a viselkedése, más a zenéje, más a ruházata, más a beszédje, más a becsületessége, más a hozzáállása a dolgokhoz, más a munkája. Ott van a világban, de nem a világ szerint. És ez feltétel a megmaradásnak. Az ördög minket sokszor becsap, és azt mondja, hogy ha mennél jobban alkalmazkodunk, ha egyé válunk, akkor megtetszetjük a hívő életet másokkal. Nem így van. Azt mondja, hogy ne tanuld el, ne cselekedj aszerint, ne imádd istereiket másképpen. És ez egy másik tanítás és sorsdöntő figyelmeztetés, másképp lenni, mint a kánaán őslakók, másképpen, mint a világ. Aztán egy másik dolog, osztatlan szeretet Isten iránt. Vigyázz, hogy szeresed az Urat. Testvéreim, ez a kulcsa mindennek. Azt mondja a Mózes ége, hogy szeresed az Urat teljes szívedből, teljes elmédből, teljes lelkedből és minden erődből. Amikor már cselekszünk, és nem csak elméleti síkon folyik a szeretet, azzal is Isten szeressük. És ha mi így szeretjük őt, akkor ez nekünk nagy segítségű lesz minden ő igéjét megtartani. Tehát intette az ő népét emlékeztetés által, ígéret által, tanítás által, és mondhatjuk azt, hogy figyelmeztetés által is. Figyelmeztette népét, és azt mondta, hogy annyi jó dolog betelt. Én most már elmegyek, tehát látjátok, hogy Isten minden megtett. És amit ő ígért, beváltotta, ideadta az örökséget, és a többit is nektek adja még majd. De, ha ti elfordultok, elhajoltok az Úrtól, hűtelek lesztek, akkor ahogy az a jó szó betelt, a rossz szó is betelik majd rajtatok, és elveszi titeket, és elveszitek azt a jó földet, amit az Úr ígért nektek. Sok évvel ezelőtt a Révész Árpád testvért Magyarországon egyetemisták gyűrűbe fogták, és elkezdték vallatni a vallás dolgai felől. Azt mondták neki egy kérdésükben, hogy lelkész úr, magyarázza meg nekünk Istent. Révész testvér, a nagy ember rájuk néz. Hát mit gondoltok, Isten nekem kollégám, hogy megmagyarázzam? Ahogy betelik a jó szó, úgy betelik a rossz szó is. Nem lehet kijátszani Istent. Nem kollégája senkinek. Jó lehet szerető atya, és mindent megtett értünk. De valaki elfordul tőle, épp az ő népe is legyen az. És engedetlené válik, és lázadóvá, és hátradja Isten parancsait, igét, és nem törődik vele. Akkor jön az ítélet, a büntetés, és azt a jó földet elveszítitek. És ha olvassuk a Krónikák könyvét, amikor jött a csapás Isten népére, a büntetés is Jeruzsálem romokban heverte, és majd Jeremiás elsiratja, azt mondja, hogy Isten elküldte hozzájuk az ő követeit jó idején, mert kedvezett az ő népének, és kedvezett az ő lakhelyének. De azt mondja az ige, hogy de ők az Isten követeit kigúnyolták. Követeit megkövezték, üzenetükért ből csúfságot űztek, és előtt a nyomorúság, a baj, amíg nem vala többé segítség. Nem volt többet segítség. Akkor már hiába kiáltottak. Túl késő volt. Még megtérni is késő volt. Mert azt is el lehet választani, hogy túl késő lesz valaki számára. És ott a csapás, a nyomorúság, és az a rossz szó is betelt rajtuk, amit mondott itt Józsué, mert nem hajtottak a sorsdöntő intelemre. Testvéreim,
a Jóisten érdekünkben mindent megtett, hogy a mi sorsunk jó irányba dőljön. Az Úr Jézus küldte el, és benne minden ígéret valóra vált, és benne az üdvösséget, az örök életet ígérte nekünk, a mennyei Kánaánt. Ezen a földön, ha van 7 milliárd ember, talán 7 milliárd sors van. Az elvendő világon csak kettő lesz. Örök élet, vagy örök kárzat. És a sorsa örökre mindenkinek ezen a földön most és ma dől el. Hogy hova fog jutni akkor, ha hallgat Isten szavának a sorsdöntő intelmeire. Isten segítse minket a magunkein az igét nagyon komolyan venni, megtartani, és aszerint élni, és nem elfordulni, és elnözölt hűtlenül, hogy ezen a földön is a sorsunk menjen jó irányba, még ha lesz nyomorúságunk is, de maradjunk meg az Úr közelségében, hogyha beáll majd az idő, és nekünk is menni kell, akkor az örök sorsunk legyen az ő országában. Amen. Imádkozzunk testvéreim, egy-két férfi és nő testvére, akit az Úr lelke indít, adjunk hát Isten igéért, a tanításért, amit nyújt nekünk az igén keresztül, és adjunk hát, hogy Isten törődik a sorsunkkal. Nem mindegy neki, hogy az ő népével mi lett, és mi következett rájuk, és nem mindegy, hogy mi lesz mi velünk. És azért intés figyelmeztet minket, mert azt akarja, hogy minden ember sorsa jó irányba dőljön, minden ember üdvözüljön, az igazság ismeretére eljusson. Kérünk az Úrtól kegyelmet arra nézve, hogy engedjünk a jó szónak, a tanításnak, az internetnek, a figyelmeztetésnek, hogy a mi örök sorsunk is jól alakuljon. Aki szeretnének röviden néhányan imádkozni, hajtsunk feltételt és imádkozni.